14 éve játszottunk itt a Timivel utoljára, és a Timi betegsége kapcsán, amikor a Fradi B közép kiírta azt, amit kiírt. Igen. És... Az is, egy megható pillanat volt. Igen, tehát, és azt akartam én is írni akkor, hogy tehát, na számomra ezt jelenti fradistának lenni, hogy... Újra dobban a Fradi Szív itt a 9 TV-n, szeretettel köszöntöm Önöket. Ma egy egykori kézilabdázó ül velem szemben, aki Európa-bajnok volt, világbajnoki ezüstérmes, és részese volt a Németh András vezette aranygenerációnak, vagy inkább aranykorszaknak, háromszor lett bajnok a Fradival, nyert EHF kupát, játszott BL döntőt. Hát az előbbi kis videóból, meg ezekből a mondatokból gondolom már sokan kitalálták, hogy ki is Erika a mai Fradi Szív vendég. Szia Erika! Szia, üdvözlöm a nézőket! 1998. Repüljünk jó eddig vissza. Hát akkor tájt ilyen olyan okokból én még nem nagyon követtem a kézilabdát, de tényleg ilyen nagyképű volt ez a kökénybe, a meg a Fradi? Na hát igen, tehát mi kívülállók, akik nem a Fradiban játszottunk, mi ugye, hát persze drommá vert akkoriban is a Fradi ugye mindenkit, és mi mint ellenfelek úgy gondoltuk, hogy hát ez egy nagyképű brigád, és úristen, hogyha ide valaki ideigazol, azzal majd mi lesz. Hát én is így voltam ezzel, amikor ugye 98-ban az András először hívott. Nem mertem még akkor idejönni. Utána 99-ben már alig vártam, hogy még egyszer keressen, és akkor már tudtam, hogy nem lehet neki nemet mondani, és szerintem életem egyik legjobb döntése volt. De mi történt az alatt az egy év alatt? Mi az, amit magadra szedtél, mi az, amit kaptál, hogy most már, vagy akkor már elmertél jönni a Fradihoz? Hát ugye elmentem a Debrecenbe, és nem igazán éreztem ott jól magam ilyen-olyan okok miatt, és tényleg azt éreztem, hogy én nagyon örülnék annak, hogyha lehetőségem nyílna, hogy én a Fradiban játszhassak. Mert valahogy én mindig azt éreztem, hogy hát illetve, tehát amikor egy gyerek voltam, és még a porcelánban kézlabdáztam, akkor nekem voltak ilyen céljaim, hogy én mit szeretnék elérni. És az egyik célom az volt, hogy a Fradi csapatkapitánya szeretnék lenni. És ezt már én akkor így kitűztem. Tehát persze szeretem volna válogatott lenni, olimpián játszani, és valahogy nekem ez így bennem volt, hogy én a Fradi csapatkapitánya szeretnék lenni. És összejött. De ez köthető akár valamilyen családi gyökér, mármint hogy szurkolt valaki a Fradinak, vagy csak azért, mert hogy jó csapat. Szerintem a Fradinak mindenki szurkol. Kivéve aki nem, persze, de azt szerintem, ha lehetek én is nagyképű, hogy szerintem az ország 80%-a fradista, és mi ott nálunk vidéken, persze apukám a Vasasnak szurkolt még, nem tudom, a 60-as években, vagy mikor, de a Fradit azt mindig figyelték, vagy figyeltük, ugye, és apu ugye imádta a focit, és tehát a Fradi az úgy, a Fradi az a Fradi volt, tehát a Fradinak nem lehetett nem szurkolni szerintem. Na most akkor mit kaptál? Ugye megbeszéltük, hogy mik voltak a félelmeid, még legalábbis az első invitálásnál, aztán 23-24 éves voltál ugye, amikor ide kerültél. Igen, 99. Ja, bocs. 99. július 1-től vagyok a... Ja, hogy így tudjuk pontosan. Hát persze, igen. Szóval, hogy akkor... Vannak dátumok, amit az ember megjegyez. Igen, tehát mit kaptál akkor ahhoz képest, amit vártál? Hát teljesen más. Tök jó fejek voltak a csajok. Emlékszem, amikor így az edzések között mentünk föl a büfébe, akkor mondjuk jött a Szarka Évi, hogy sajnálja, hogy ő most már, ugye pont, tehát váltottuk egymást, amikor én jöttem, ő akkor hagyta abba, hogy sajnálja, olyan jól esett, hogy nem játszhatunk egy csapatba. De tényleg olyan jó volt a hangulat, abszolút, ez a félelmem, hogy ezek a lányok nagyképűek, hát köze nem volt hozzá, tényleg utána a kökével nagyon-nagyon jó barátnők lettünk, hát emlékszem a gyerekek születésekor is ugye ott voltunk a férjemmel, ott laktunk egymástól, ugye egy telepen laktunk, a kis Bencét, aki már nem annyira kicsi, ugye, jelenleg a felnőtt fiúknál játszik, hát imádtam, hát tényleg a totyogós korszakától kezdőig követtem, mikor kimentem a Hipóba, jöttek ki a két gyerek, a Szofi is, meg a Bence is jöttek ki hozzám oda, a férjem kihozta őket, tehát tényleg
az, hogy nagyképűek, az köze nem volt hozzá. Ez lehet, hogy inkább ilyen magabiztosság? Vagy később rájöttél, hogy mi az, ami neked így nagyképűségnek hát, csapódott le? Persze, biztos utána én is nagyképűnek tűntem, meg az összes csapattársa is nagyképűnek tűnhetett az ellenfelek eszemet. Valószínűleg igen, volt inkább ez a magabiztosság, meg az, hogy tehát mindig nyerni akartunk. Tehát, hogyha ha vezettünk 10-zel, akkor 15-tel szerettünk volna. 15-tel vezettünk, akkor 20-szal szerettük volna az adott meccset megnyerni. Tehát, hogy nekünk, mi nem igazán tudtunk megelégedni semmivel, hanem mindig többre-többre vágytunk, és szerintem lehet, hogy ez úgy tükröződött le az ellenfeleknél, hogy esetleg nagyképűek vagyunk, de... Ugye említetted már nyilván, hogy a vágyaid között szerepelt az, hogy a Ferencváros csapatkapitánya legyél, akkor nyilván ezt a fajta attitűdöt, vagy ezt a fajta elvárást, ezzel tisztában voltál, hogy mi vár majd rád itt a Fradinál. Mennyire tudtál gyorsan alkalmazkodni? Mármint ahhoz, hogy hiába vezetünk mondjuk, ahogy mondtad, 12-vel, de 15-tel kell, meg akkor is tovább kell menni, nem lehet leengedni. Nem kell alkalmazkodni, mert szerintem nekem ilyen volt a habitusom. Tehát én soha nem voltam egy extra tehetséges játékos, hanem én amit elértem, azt a munkával, vagy a szorgalommal, meg azzal a küzdénytudással soha nem volt elveszett labda számomra. Tehát ezzel értem azt el, amit utána elértem. És abszolút nem kellett úgymond alkalmazkodnom, mert teljesen olyanok voltak a többiek, mint én. Tehát ugyanúgy küzdöttek, ugyanúgy nem volt elveszett labda, utáltunk nagyon veszíteni. Tehát ezek mind olyanok voltak, ami rám is jellemző volt. Tehát én úgy gondolom, hogy nagyon könnyen be tudtam ebbe a csapatba illeszkedni, elfogadtak a többiek. A korábbi évadban Németh András is volt a vendége a Fradi Szívnek, akkor ő elárulta, hogy volt egy ilyen kis vizsgája az újonnan érkezőknek, hogy a Fradival kapcsolatos különféle kérdéseket, itt konkrétan a három ebetűt említette. Emlékszel hasonlóra vele is? Ó, persze. Hát az András ez mindig így egy próbára tette, vagy szórakozott úgymond velünk. Nekem az volt a legemlékezetesebb, hogy az első bajnoki meccsre mentünk le, és Csongrádon megálltunk, ott a Csongrádon ott a töltésnél van egy ilyen, nem tudom, haláscsárda volt annó, azt hiszem, és ott megálltunk ebédelni. Na hát ott beszólt nekem, tehát ugye volt a hosszú asztal, én balga beültem az asztal főre, és akkor ott ment a beszélgetés, és akkor egyszer csak hallom, hogy mondja az András, hogy hát úgy kell esküvőt rendezni, hogy az egyik csapatból már eljössz, mert azokat már nem kell meghívni, de az új csapatban még nem igazolsz, mert akkor azokat sem kell meghívni, hát tudtam, hogy ez ugye nekem szól, mert ugye 99. július 3-án volt az esküvőnk, és ugye itt 10-valanyadikán kezdtünk el edzeni, és a kökéjének meg 24-én volt az esküvőjük utánunk, tehát tényleg vannak ilyen dátumok, amik így összefonódnak, és akkor az Andrástól ezt én megkaptam, hát ugye persze elpirultam, elszégyeltem magam, lementem a WC-be, hát már indult volna a busz, de én mindig a WC-be zokogtam, akkor a párducék jöttek, hogy erre gyere már, mert már indulna a busz, mennünk kéne, elkésünk a meccsről, és akkor nagy nehezen sikerült onnét kiimádkozni engem a WC-ből. És akkor ez volt az első olyan élményem úgy az Andrással, hogy igazából úgy megismertem, hogy de aztán még volt egy-két dolog amikor meg tudott rígatni, de hozzákeményedtem az idők során. Na igen, ezt akartam kérdezni, hogy ahhoz nyilván azért hozzá kell szokni. Milyenek voltak például a híres Németh András féle edzések? Ugye nyilván te már NB1-es játékos voltál a Fradi előtt is. Hát az első edzésemen lejöttem ide június végén, július elején valamikor volt egy edzés, mert ugye mentek ki a csajok, azt hiszem Ciprusra, mármint a csapat, még az előző garnitúrával, és akkor lejöttem egy edzésre, hát majdnem hánytam magam a bemelegítés után, mert ugye a faházban volt, ahol kb. Ilyen röpke 40 fok lehetett, és ugye az András bemelegítései is már egész húzósak voltak, de a bemelegítés végén, hát úristen, mondom, így elhányom magam, olyan rosszul voltam, hát mondom, ez szép lesz, összes edzésen így fog menni, de aztán persze az ember hozzászokott egy pár hét után már nem volt gond. Azt a momentumot, vagy momentumokat, akár pillanatokat meg lehet fogni, amikor azt érezted már, hogy így egymásra találtatok a Fradi publikummal? Hiszen a Fradi szurkolósereg az egy szintén ilyen nagyon fontos része a Fradi családnak. Szerintem nélkülük nem is lenne Fradi. Én úgy gondolom a szurkolók nélkül, mert ők adják azt a plusz valamit, amitől a Fradi igazán Fradi. És én úgy gondolom, nagyon gyorsan ők is elfogadtak, mert ők is szeretik az olyan típusú játékosokat, akik küzdenek, hajtanak, hiszük ezt várják el, hogy egy játékos ilyen legyen. Nem volt ilyen, hogy az lett volna a pillanat, mert amikor gólokat lőttem, ugyanúgy skandálták az én nevemet is, mint a többiekét, tehát szerintem ők is gyorsan elfogadtak. Nagyon sok emberrel nyilván ebben a műsorban beszélgettem a fradizmusról, és tényleg sokuknak a szemében láttam, hogy
bepárásodik, vagy hogy szokták ezt mondani, tehát hogy bepárásodik a tekintetük, amikor erről kell beszélnünk, az érzelmekről. Talán épp egyébként Kökény Beánál volt egy ilyen pillanat, hogy már ő is majdnem elsírta magát. De olyan, amit nálad a top 9-ben láttam, vagy itt láttunk, hallottunk, hogy az erdélyi túra kapcsán, azt megmondom őszintén, még nem tapasztaltam, és azóta is, tehát nagyon nagy hatást tett rám, megmondom őszintén. El tudod mondani, hogy mi történt ott? Pontosan ugye ez egy edzőtábor volt, az erdélyek fogadtak titeket. Igen, ugye az erdélyek híresen nagy fradisták, illetve tehát a magyar se tudatuk az óriás, és ezen belül ugye a fradit nagyon szeretik. És akkor ugye kimentünk oda, így a Fradival, és ugye jött velünk a Maxi, aki szinte otthon érzi, a Ballai Attila, ugye, igen, bocsánat, igen, Ballai Attila, aki ugye szinte otthon érzi ott magát, és nagyon-nagyon szerettek ott minket. És tényleg az a felénk áradó szeretet, és az, hogy nekik mit jelent az, hogy mi fradisták vagyunk, és nekünk is, tehát tényleg ott át lehetett nagyon sok mindent érezni, megint lenne bőgjen magam, ugye, de tehát tényleg, aki, én azt mondom, hogy aki igazából nem játszik a fradiba, soha nem tudja meg az, hogy mit jelent fradistának lenni. Pont a múltkor volt egy ilyen, hogy ugye már, ugye mikor is, 2007-ben játszottunk utoljára a fradiba, tehát az már 14 évvel ezelőtt, igen, 14 éve játszottunk itt a Timivel utoljára, és a Timi betegsége kapcsán, amikor a Fradi B közép kiírta azt, amit kiírt. Igen. És... Az is egy megható pillanat volt. Igen, tehát, és azt akartam én is írni akkor, hogy... Tehát, na számomra ezt jelenti fradistának lenni, hogy... Bocs. Tehát, hogy aki nem játszott itt, nem ért ebbe a közegbe több évet, és nem a pénzért jött ide kézlabdázni, hanem azért, mert a Fradi jelentett akkor valamit, az tudja igazán, mit jelent fradistának lenni. Fogunk megbeszélgetni a pénzről is, de nagyon jó, hogy említetted a Tóth Timit, és ugye korábban is mondtad, hogy most megláthattuk az érzelmes oldaladat, de azért, mint játékos, téged egy harcos, egy nagy küzdőszellemmel rendelkező játékosnak ismertünk meg. Azt hiszem, hogy sőt, biztos vagy benne, ezzel kapcsolatban üzen neked valaki. A sok emlék közül rá valami eszembe jutott, talán az egyik kedvenc, az amikor Párizsban voltunk a válogatottal, és az Eiffel torony alatt álltunk, és mondta, hogy ő neki tériszonya van, nem jön föl, de aztán minden bátorságát összeszedte, és a liftben is már úgy mentünk fölfele, hogy a mellemre volt végigborulva, hogy véletlenül se nézzen ki a lift ablakán. Aztán fölértünk, mondta, hogy ő bent marad, nem fog kijönni, de amikor mentem körbe, akkor egyszer csak azt vettem észre, hogy ott van a fal mellett, és minden bátorságát összeszedi, és összeszedte. Ez szerintem jól jellemzi őt, azért emeltem ki ezt az emléket, mert ez elmond róla minden. Számára nincs lehetetlen, amit ő eltervez, azt véghez viszi, ilyen volt a pályán is, és a pályán kívül is jelenleg is így él. Nagyon szép a munkássága, amit folytat, jó, hogy ott van a válogatott mellett, és mindent megtesz a magyar női kézlabdáért. Szóval tériszony? Hát igen. Hát ott kijöttem a liftből, tehát ugye eleve föl se akartam, hogy a Sopi mondta, aztán kijöttem, és így rátapadtam oda a lift mellé a falra, hogy azért elmondhassam magamról, hogy azért csak fölmentem az Eiffel-toronyba, de hát rengeteg, a Sopival rengeteg közös emlékünk van. Rögtön egymásra találhatok egyébként, ugye később érkezett a ugye ő még Vácon volt szerintem első évben. Ja, kölcsönben volt. Igen, és akkor utána, hogy visszajött, szerintem azon gondolkoztam, hogy szerintem azonnak össze is raktak minket párba, hogy az András összerakott minket párba, mert ő mondta meg, hogy ki kivel van, hogy általában posztpárok volt, tehát a lövő a szélsővel, a beálló az irányítóval, tehát hogy úgy rakta össze, akik ugye sokat játszanak egymás mellett. És szerintem a Sopival nagyon gyorsan egymásra találtunk. Szobatársak voltunk tizenakárhányon éven keresztül, tehát hogy minden ügyes-bajos dolgunkat tudtunk egymásról, én is róla, ő is rólam, tehát hogy nem voltak így egymás előtt titkaink, tehát tényleg így nagyon-nagyon jó barátnők vagyunk, meg voltunk is. Barátnők, fodrászok. Minden. Smink, kozmetikus. Minden, igen. Ezeket ő is elmondta, hogy igen, amikor bézse voltunk együtt, ott is mindent próbáltunk egymáson segíteni, igen, tehát így. Itt tényleg nagyon-nagyon összefonódott az életünk az elmúlt tizenakárhány évben. Előbb-utóbb bejött ez a pillanat,
amiről ugye az interjú legelején beszéltél, hogy mint kitűzött célod volt, hogy a Fradi csapatkapitánya legyél, az ugye 2003-ban esett meg, vagy történt meg. Mennyiben változott akkor a szereped? Mit kell csinálnia egy Fradi kapitánynak, amit egy úgymond idézőjeles mezei játékosnak nem? Tehát effektíve ugye a szerepem nem változott meg, mert a csapatban mindig ilyen, hát olyan, nem is azt mondom, hogy hangadó voltam, de amikor mondjuk a nagyok, tehát a kökéjék már abba hagyták, akkor akik ugye mi maradtunk, a következő úgymond generáció, ott mindig ilyen hangadónak számítottam, meg számított úgymond a véleményem, tehát én, tehát így nem lett válsabb. De azt, amikor én vezetettem ki a csapatot a pályára, az óriási dolog volt. Tehát amikor ugye lennálltunk a folyosón, és akkor beintettem föl oda a hangosítóba, hogy mehet akkor a zene, ugye, amire befutottunk, és akkor ugye utána futott ki a csapat, én voltam, aki elől állt, én választottam. Tehát ezek olyan nagyon-nagyon jó dolgok. És nem tudom, hogy volt-e konkrétan ilyen, de talán ennek van egy kellemetlen oldala is, vagy legalábbis volt abban az időszakban, amikor ugye eljött a pénztelenség, és nyilván, mint kapitány, neked kellett azért tartani a kapcsolatot talán a vezetőség és a játékosok között is. Szóval, amikor ott ülsz az öltözőben, és mondjuk beszélgetsz egy fiatallal, vagy egy olyannal, aki tényleg konkrétan már nagyon hosszú ideje nem kapott fizetést, akkor volt ilyen szituáció? Hát persze, volt, nem egy, nem kettő. Ugye volt olyan, hogy amikor esetleg én kaptam volna a fizetést, akkor azt mondtam, hogy ne nekem adjátok ide, hanem mondjuk a Pujcinak, a gyúrónak, mert érted, neki már napi megélhetési gondjai voltak, mert nekünk ugye már akkor már ugye a férjemmel volt közös vállalkozásunk, és nekem effektíve volt miből kaját vennem, de volt olyan, akinek nem volt más bevétele, és mondom, tehát, hogy volt olyan, hogy azt mondtam, hogy ne nekem, hanem neki, de ez is azt mondom, hogy a csapatkapitánynak a feladata, hogy ugye a kapitány hagyja el utoljára a süllyedő hajót alapon, úgy gondoltam, akkor én kapjak utoljára, ha egyáltalán kapok, de na, nem volt jellemző, de a viccet félretéve persze, de meg ott a kedélyeket azért próbáltuk ugye a Timivel is sokszor, meg a Timit is ugye nyugtatni, hogy bírjuk még ki, lesz, megígérték, megoldják, tehát hogy menjünk, játszunk, nehezzel törődjünk, de amikor kiléptünk a pályára, soha nem érdekelt, most kaptam fizetést, nem kaptam fizetés, de nem csak engem, senkit. Tehát, hogy ha kiléptünk, akkor mindig járni akartunk. És előbb-utóbb azért betelt a pohár nálatok, mert ugye hiába nyilatkoztátok le, és nyilván ez az őszinte volt, hogy miért mennétek el. Tehát egyáltalán nem volt terve az, hogy elmenjetek a Fradiból, hanem itt szerettetek volna visszavonni, de aztán előbb-utóbb meg kellett hozni ezt a döntést. Ezt viszont meg lehet fogni, hogy mi jött? Mert ott konkrétan azt mondta, hogy már 10 milliós nagyságrendű a tartozás, és te is elérted azt a pontot, hogy ennél többet már nem... Igen, hát ott 12 hónap, összesen 12 hónappal tartozott akkor a Fradi, de és akkor tényleg mindig azt mondtam, hogy akkor most a szívem helyett az eszemre kellett hallgatni, és akkor jött egy ilyen lehetőség, ugye, ami jött a Hippo. Valószínű, hogy ha egyedül engem keresnek, akkor nem megyek. Mm-hmm. De mivel, hogy nem egyedül, hanem ugye az András meg a Timivel közösen tudtunk kimenni, illetve ugye a Hangya is elment, akkor ment el ugye Győrbe, tehát így azt mondom, hogy az a mag, ami nekünk adta annó, akkor azt a Ferencváros, az ugye teljesen fölbomlott volna. És muszáj volt már akkor kicsit a jövőre is gondolni, hogy csak gyereket is szeretnék, jó lenne előlépni egy lakás, a többi, tehát hogy így ezért akkor át kellett gondolni, hogy most a szívem vagy az eszem. Ki segített ebben a gondolkodásban, család? Hát a férjemmel mindennek beszéltünk, tehát hogy ha ő nincs mellettem így, és nem támogat, akkor és nem mondja azt, hogy menjél, mert akkor tudok menni, akkor valószínűleg nem megyek, ő támogatott abba, hogy menjek, próbáljam ki magam, meglátjuk. De mondom, tehát az volt a jó, hogy nem egyedül mentem, hanem az Andrással meg a Timivel. Az interjú előtt beszéltük, ezt talán nem titok, hogy valószínűleg ez az utolsó Győr elleni mérkőzés majd szóba fog kerülni. Hát ez talán úgy leírja nagyjából az egész akkori Ferencvárost, hogy a jóval esélyesebb Győr ugye nem tudom, negyed órával a vége előtt hattal megy, aztán valahogy, én nem tudom hogy, de visszajött a Fradi, és megnyertétek azt a meccset. Igen, hát ugye ott ugye a meccs előtt, amikor kifutottunk, akkor már ott zokogtunk, mert ugye kiírta ott a B-közép, hogy erre András, Sopi, Hangya, köszönjük. És akkor ez nem borzasztó volt, azt tudtuk, hogy ugye ez az utolsó. És akkor kibőgtük ott magunkat, szedjük össze magunkat, mert meccs lesz meg minden, és akkor
Aztán az óriási volt, ugye, hogy ha tudtuk, hogy a Hangya Győrbe fog igazolni, és mondjuk ő lőtte az utolsó olyan gólt, amikor elhalászt, és röhögve vitte végig a pályát, vezetve a labdát, tehát az annyira megvan, kilassítottuk utána a meccs után, nem egyszer, nem kétszer, hogy megy föl halászni, tudja, hogy el fogja vinni, és mosolyogva viszi végig, és aztán a végén ugye belövi. Tehát, hogy egy csomó olyan szituáció volt, amikor tudtuk azt, hogy itt nem lehet más az eredmény, csak az, hogy bajnokként távozzunk. Hát lehet, hogy Hangya mosolygott az utolsó percben, de az utolsó félbe te nem nagyon, hogyha jól sejtem. Nem tudom, hogy volt-e rajtad kamera annál az eladott labdánál. Hát igen, ugye az utóbbi években az volt, hogyha valami gázol, akkor majd adják ide, majd én megoldom. Hát most is úgy gondoltam, hogy majd én megoldom, hát majdnem meg is oldottam tényleg. Ugye sikerült, de nem is értem, tehát a mai napig, ha most valaki megkérdezi, így az Ele Gabinak van ez a szállék, hogy dobjuk oda föl a lelátóra a labdát. Igen, így mondta. Igen. Én is így emlékszem. Igen, tehát nekem is ez kellett volna, hogy kidobom a lelátóra a labdát. De várj, mert hogy döntetlen állás, utolsó perc, vagy ilyes, ugye így? Utolsó támadás gyakorlatilag. Utolsó támadás, egyel, nem, egyel, egyel. Mi vezettünk egyel. Ja, igen. Mi vezettünk egyel, és vittem rá a labdát, és akkor gondolom, hogy majd bejátszom. Hát ez nem sikerült, az ellenfél elhalászta, és a Dokics ugye végigvitte a szélen, és lőtt belőle egy kapufát, és nem hála Istennek, ugye mehetett tovább, tehát nem lett se hete, se semmi, és ezzel nyertünk egyel, és ezzel lettünk bajnokok. És nem felejtem, hogy tusolunk, és akkor megkérdezi az egyik csapattársam, hogy te, X-nél hosszabbítás? Nem, X-nél mondom, nem vagyunk a bajnokok. Húha! És a tusolás közben így leesett neki, hogy X-nél nem illettünk volna a bajnokok, csak ugye csak a győzelem számított, vagy a győzelemért úgymond valamit, de hát igen, ott elmondtam két imát abban a 30 méter sprintben, hogy maradjon meg az egy gólos vezetés. És nyilván a műsorunk címe az Fradi Szív, ezért a ferencvárosi karrieredre koncentráltunk, de hogyha az egész pályafutásodat kéne nézni, és egyfajta mérleget vonni, akkor hogy állnának ezek a serpenyők? Én, amit elértem, meg mindent, szerintem az, hogy most itt ülök, persze nem csak azért, mert a Fradi Szívről van szó, de én mindent a Ferencvárosnak köszönhetek. Mert olyan sok mindent kaptam, meg olyan sok mindent tanultam ott, amit akár a vezetői pozíciónál is ugye tudok kamatoztatni, hogy tényleg, tehát hogy mindent ugye az Andrásnak, illetve a Fadinak köszönhetek. Tehát ezért a serpenyő az körülbelül így áll, és a Fadi itt van, tehát ugye a nagyot nyomja alatba. Persze a válogatottságtól kezdve, tehát ugye ahogy ide kerültem a Fadiba, fél év múlva már válogatottba játszottam. Ugye ez kellett ugye szegény Dórinak a sérülése, de azt mondtam, jókor kellett lenni, jó helyen. Tudtam élni akkor a lehetőséggel, ugye januárban elszakadt a Dóri lába, talán márciusban már benn voltam a válogatott. Oké, a Sydney kimaradt. Igen, utána oké, a Sydney kimaradt, amit tényleg sajnálok, de ugye nem mondunk, hogy mi lett volna ott, hogy a Sydneybe, mi lett. Akkor lehet, hogy két hónap múlva már bármi más történik. Azért mondom, tehát nem lehet ilyet, hogy mi lett volna, ha ennek minden jó, ahogy történt, és én tényleg tök hálás vagyok a sorsnak, hogy én valaha a Fadiba játszhattam, az, hogy válogatott lehettem, a Fadiba lehettem bajnok. Sajnálom, hogy nem nyertünk mondjuk BL-t, mert az nagyon nekünk állt. Csak két francia úriember nem úgy gondolta, hogy nekünk ott BL kéne nyerni, meg ugye a szkopjaiek, de azt mondom, hogy én úgy gondolom, hogy a pályafutásom teljesen kerek, és tényleg hálás vagyok a sorsnak, hogy mindezt nekem megadta. Itt az imént Timi is említette, hogy most már ugye a magyar kézilabdázásért próbálsz megtenni, mint az MKS egyik alelnöke, és biztos vagyok benne, hogy itt is vannak céljaid, hiszen most már ugye több egyére említjük fel, hogy a Fradiba érkezésed előtt is volt egy célod. Mi a célod, mint sportvezető? Hát ugye az első célom, ami volt, hogy a magyar női kézilabda válogatott kijusson az olimpiára, az sikerült. Tehát, hogy ilyen olimpiai ciklusokban tudok ott is gondolkozni. Szeretném 2024-ben is, hogyha a női válogatott ki lenne az olimpián. Ugye ne csak ez lehet a lelnökként a célom. Váci elnökként pedig ugyanúgy, hogy a Vác ugyanolyan sikeres legyen, mint eddig volt. Az első hatban szeretném folyamatosan, tartósan és stabil anyagi körülmények között szerepelni. Legyetek sokszor ezüstérmesek a Fradi mögött. Oké, megbeszéltük. Köszönöm szépen, hogy itt voltál. Köszönöm én is, köszönöm. Önöknek pedig köszönöm szépen a figyelmet. Jövő héten új Top 9-el jelentkezünk, aztán két hét múlva egy újabb Fradi Szív beszélgetést láthatnak majd, de hogy ha addig van kedvük, akkor a Facebookon és a YouTube-on az összes eddigi beszélgetést, például Tóth Tímeával vagy az említett Németh András interjút is vissza tudják nézni. Tegyék meg, viszontlátásra!